Sziasztok, én Renától vagyok, és ez itt a kezemben a Xiaomi 14, a Xiaomi kompakt méretű csúcstelefonja, amit épp most mutattak be Barcelonában. Én már egy hete használom, ebben a videóban pedig elmondom, hogy milyen lett. Röviden, jó. Szóval érdemes megnézni a videót, kezdjünk! A kicsomagolás tanulsága az, hogy még mindig van minden, ami kell. A kisebb dobozban a szimtű, a kézikönyvek és egy szürke tok rejtőzik, alatta pedig a telefon van egy tasakban. Hozzám ebben a szép zöld színben érkezett. A doboz alján pedig van egy vaskos 90 wattos töltőadapter és egy töltőkábel. A telefon kialakítása remek, érezni rajta, hogy egy prémium termékről van szó, és rendkívül kellemes a mérete a mostanában mainstream lapáttelefonok mellett, kézre áll, jó az ergonómia. A hátlapüveg jó hangsúlyos, méretes kameraszigettel, amin a Leica felirat jelzi, hogy itt bizony komoly kamerákkal van dolgunk. A keret az fényes alumínium, az előlap pedig Gorilla Glass Victus üveg, ezen egy plusz védőfólia is van gyárilag. Felül most nincs semmi, az infra a kameraszigetbe költözött, a jobb oldalán a gombok vannak, lent egy hangszóró, az USB 3.2-es port, valamint a SIM tálca. Zászlóshajó telefonhoz híven IP68 vízálló, tehát 1,5 méterig bírja a vízbemerítést. Nagyon egyben van, kár a fényes keretért és a hátlapért, így ugyanis eléggé maszatolódik, de tok az legalább van a csomagban, az pedig megoldja ezt a problémát. Nézzük a kijelzőt, ami elég komoly lett. Keskeny kávák vannak, 6,36 hüvelykes képátlóba raktak 1200x2670 pixelt, azaz 460 pixel per inch képsűrűségről van szó, a képek kiemelkedően éles. Ami viszont még durvább, az a fényerő, 3000 nit a maximum. 3000. Persze csak HDR tartalmaknál ez nem teljes képernyőre értendő, de akkor is durva, nincsen olyan körülmény, amikor ne lehetne látni a kijelzőt, nagyon-nagyon fényes. Színből 68 milliárd különböző árnyalatot tud megjeleníteni, ráadásul színkalibrált is, így a színmegjelenítés szép, és egyben valós is. Természetesen van HDR10 Plus és Dolby Vision is, a megjelenítés tényleg eszméletlen jó, bármit is nézzünk rajta, kiváló ez a panel minden téren. Always on display is van, ami intelligensen is tud működni, azaz sötétben, zsebben kikapcsol, hogy így is spóroljon az árammal. Kijelző terén abszolút elsőrangú a készülék. A kijelző alatt van az ujjnyomatolvasó szenzor, ez jól, gyorsan felold és pulzust is tud mérni, de jobb lett volna, hogyha egy kicsit feljebb helyezték volna el. A hangzás nagyon jó, a beszédhangszóró és az alsó hangszóró adja a sztereót, hangosan, tisztán szól, némi basszus is van. Van Snapdragon Sound támogatás is, ami egy új vezeték nélküli szabvány, hamarosan egyre több fej- és fülhallgató gyártó is implementálni fogja majd a füleseibe, emellett megvan a Hi-Res audio lejátszási lehetőség is. Nézzük a hardvert, ami már ismerős lehet az S24 Ultrából. Snapdragon 8 Gen 3 van benne, ami a jelenleg kapható legerősebb androidos chipset. RAM-ból 12 GB van, tárhelyből pedig 512 GB, ráadásul a leggyorsabb UFS 4.0-es szabványú. A RAM-hoz további virtuális is hozzáadható a tárhelyből. Mivel ez a legerősebb chipset, ami jelenleg bekerülhetne, ráadásul a RAM is sok, a tárhely is a leggyorsabb és jó nagy, így nyilván minden szuper gyors, akadásmentes, de gondolom ez azért nem is volt kérdés senkiben. A benchmarkokon csúcsközeli számokat látunk, mind CPU, mind GPU fronton nagyon-nagyon erős a készülék, a sugárkövetésben is eléggé izmos. Stresszteszt alatt a teljesítménye 40%-át elveszíti, ez valamelyest jobb érték, mint például az S24-nél, csúcschipnél ez egészen jó szám, viszont a stresszteszt, valamint az Antutu teszt alatt olyan brutál forró a készülék, a hátlap és a keret is, hogy szinte megfoghatatlan, a keret konkrétan égeti a bőrt, szóval eléggé szabadjára engedték az erőt. Normál használat mellett viszont sohasem volt kellemetlenül meleg, csak langyos. Játékok esetén mindent elfuttat maxon, jelenleg pedig itt ugye 1200p-s felbontáson kell dolgoznia, és mint mondom, nem forrósodik át normális használat esetén.
Adatkapcsolat fronton minden megvan, ami jelenleg elérhető, van Dual Nano SIM, valamint eSIM lehetőség, Wi-Fi 7 is van, Bluetooth-ból is az 5.4-es van benne, az USB port is 3.2-es, hogyha valaki ezt használná adatátvitelre. A telefonbeszélgetések minősége, a GPS vétel remek, kapcsolatfronton ez a telefon azért kimaxolja a lehetőségeket. Szoftver. HyperOS operációs rendszer Android 14 alapon, tehát az aktuálisan legújabb. Ez egy nagyon hasonló rendszer, mint a MIUI volt, inkább csak új a név, illetve néhány animáció, és picit megváltozott a vezérlőközpont, még iPhone-osabb lett. A fő változások inkább a hatékonyságot érintették a motorháztető alatt. Személyre szabható, stabil rendszer ez, rengeteg funkcióval. Nekem tetszik, jó használni, de az idei trend, az AI, az itt még nem igazán van. Ezek a dolgok maximum a képből kiemelésre használhatók, vagy bizonyos kijelző funkciókra írja, hogy AI. Ezen a fronton nagy a lemaradás például a Samsunghoz képest. A szokásos funkciók viszont teljesen jól működnek, mint például a multitasking, lebegő ablakok, vagy az osztott képernyő is a már megszokott módon működik, akár egyszerre 3 app is egymásra pakolható, de van akár hátlapi koppintással appindítás is, vagy egykezes használat, szóval tényleg elég sok minden van, bőven át lehet bogarászni a funkciókat. Támogatást tekintve 4 fő rendszerfrissítést fog kapni, azaz Android 18-ig megy majd el, valamint 5 év biztonsági frissítés az ígéret. A telefonban egy 4610 mAh-s aksi gondoskodik az üzemidőről, az egy napot simán kibírja a telefon, átlagosnál kicsit intenzívebb használattal is. A PCMark üzemidő teszten a kompakt telefonok között nagyon jól szerepel. A töltés idén már 90 wattot tud, amivel nagyon gyorsan fel lehet pumpálni 100%-ra, a teljes töltés 32 perc, ami szuper érték. Van vezeték nélküli töltés is, ráadásul 50 wattal tudja, illetve 10 wattos visszatöltési lehetőség is adott. Hozzá kell tenni, hogy a 32 perces töltéshez be kell kapcsolni az aksi beállításokban a növelt teljesítményű töltést, és ez felhívja a figyelmet a melegedésre, ami ilyenkor tényleg masszív. A telefon hátlapja és a kerete tűzforró, hogyha ez be van kapcsolva. Ezért szerintem ezt érdemes inkább nem bekapcsolni, anélkül is ilyen 40 perc körül teljesre tölt. A hátlapon 3 kamera van, ezek felső kategóriás egységek. Az elsődleges, az ultraszéles és a telefotó is 50 megapixeles felbontású. A telefotó 10 centiről tud makrozni is a speckó úszó lencse kialakítás miatt, és 3,2-szoros optikai nagyításra képes. A kamera szoftvert és a kamerák színkezelését a Leica finomhangolta, az optikai rendszer is a Leicától van. A selfie kamera 32 megapixeles és végre 4K felbontásra is képes, a Xiaomi 13-nál az teljesen gáz volt, hogy csak Full HD, most ezt itt javították. A kamera app a szokásos, és most is megvan többféle Leica képfeldolgozási lehetőség, a vibráns színek vagy az autentikus színreprodukció, a kamera app használata pedig nagyon egyszerű, a képek nagyon gyorsan készülnek és a képfeldolgozás sincs lemaradva. Sajna a teszt időszak alatt napot nem nagyon láttam, ezért borongós vagy esős időben tudtam csak fotózni. Az elsődleges felvételei remek minőségűek, a fotók részletesek, gyönyörű színekkel, jó dinamikatartománnyal és kontraszttal dolgozik a telefon, az biztos, hogy a legjobbak között van, de ezen a szinten nagyon nehéz különbséget tenni bármivel is. Az ultraszéles felvételei is nagyon rendben vannak, dinamika, színek, részletesség terén is jók a fotók, bátran használható. A telefotó felvételei kiemelkedően jók, minden körülmény alatt konzisztens, nagyon szép színekkel, élességgel és részletességgel dolgozik. 60-szoros max digitális nagyításra képes, még így is egészen jó, de 10-szeresig szerintem bőven használható. Makrózni is lehet vele, a csúszó optikával 10 centiről gyakorlatilag végtelenségig van fókusz, a fotók szuperek. A portrék kiemelkedő minőségűek, nagyon jó a háttér elválasztás és a bokeh hatás, bár az nem csoda egy eleve nagy méretű szenzor miatt. A szoftveres Leica portré stílusok most is elérhetőek, ezekkel lehet bőven kreatívkodni. A selfie-k azok átlagosak, alapvetően rendben vannak, de az expót nem mindig találja el, és a dinamika is lehetne jobb, valamint részletből is lehetne több, a színeken is volna mit javítani. A selfie terén vannak nála jobb telefonok, például pont a fő konkurens az S24. Éjszaka automatikus éli móddal nagyon gyorsan készülnek a képek, jók a színek, a fehér egyensúly és a részletesség is.
eléggé top fotók készülnek és valóságosnak hatnak, nem fényesíti túl. Az ultraszéles valamelyest lágyabb és sötétebb, de összességében azért rendben vannak a fotói. A telefotóval sincs gond, szuper képeket készít éjszaka is, nekem bejön a végeredmény. Videók terén 8K 24 képkocka a maximum, de természetesen a szokásos 4K 30 képkockában forgattam, és a videókkal elégedett vagyok, sok a részlet, szépek a színek, szép a mozgásmegjelenítés és jó a stabilizálás is, igaz, van némi képzaj. Séta közben is ügyesen dolgozik a stabilizálás. Tényleg jók a videók, de összességében azért az iPhone-ok videós szintjét azért ez a telefon sem éri el. Éjszaka a felvételek azért jóval zajosabbak, de az elsődlegesen még azt mondom, hogy jók a felvételek. Az ultraszéles felvételei jó fényviszonyok között abszolút korrektek, ez jól használható, éjszaka viszont zajosak, lágyak, éjjel ez a kamera gyengének számít ezen a szinten szerintem. A telefotó jól stabilizál és remek felvételeket tud készíteni nappali viszonyok között, éjszaka viszont zajos és lágyabb felvételek készülnek, ez elég középszerű. Viszont a végére hagytam egy kis mellékszálat, és ez nem tudom, hogy mennyire általános, de én sajnos belefutottam, ráadásul Tech2 Laci is ugyanezt tapasztalta, igaz, a többi tesztelőnél viszont ez nem jelentkezett. Arra lettem figyelmes, hogy amikor kint fotóztam, egyszer csak elkezdett ilyen tejfehér, ködös lenni az elsődlegessel a képkereső, és akkor megfojtottam a telefont, és bepárásodott a lencséje. És hogyha kiléptem a kamerából, egy ilyen fél-egy perc alatt el is tűnt ez a pára, majd a kamerás appot újra megnyitva pár fotó után megint teljesen bepárásodott a lencse az elsődlegesnél. Mindezt ilyen 12-13 fokban. Éreztem a Xiaomi felé, és hát azt a választ kaptam, hogy ez természetes jelenség. Hát én még sosem találkoztam ilyen esettel, amióta telefonokat tesztelek. A Xiaomi hivatalos válaszát az esettel kapcsolatban itt olvashatjátok. Tényleg nem tudom, hogy mennyire általános ez, de sajnálom, mert a telefon egyébként baromira jó, úgyhogy remélem tényleg csak ez valami nagyon speciális eset. Lacival egyébként azt okoskodtuk ki, hogy valószínűleg az elsődleges kamera szenzorja nagyon melegszik, és valahol így lecsapódik belül a pára, mert simán hidegbe rakva a telefont nem történik semmi, ha viszont a kamerát megnyitjuk és elkezdjük lőni vele a fotókat, már is elkezd párásodni néhány fotó után. Érdekes ez biztos, és hogy másoknál nem jelentkezett, ez talán elég pozitív, csak kettőnknél, és tényleg fél perc alatt elmúlik, hogyha bezárod a kamerát. Én nagyon-nagyon remélem, hogy ez valami extrém ritka eset, csak így véletlenül belefutottunk. Úgyhogy ez volt tehát az új Xiaomi 14 tesztje. Az előtthöz képest szinte minden téren fejlődött, a kialakítás jó, a kijelző, a teljesítmény nagyon ott van, nagy és gyors a tárhely, a töltés gyors, az üzemidő jó, a kamerák pedig fotók terén nagyon jól teljesítenek. A szoftveres támogatás az rendben van, de szoftverben és leginkább a mesterséges intelligenciában azért van hátránya a kiemelkedő Samsung S24-hez képest. A kettő telefon nagyon hasonló képességekkel rendelkezik, egymás közvetlen konkurensei, a különbség közöttük azért igencsak kicsi, miben az egyik, miben a másik jobb egy picit. Egyedül a szoftveres front az, amiben egyértelműen a Samsungnak van előnye, kialakításban egy picit jobb a Samsung, kamerában körülbelül kiegyensúlyozottak, teljesítmény és a kijelző terén pedig egy kicsit a Xiaomi van előrébb, töltésben pedig egyértelműen, meg nagyobb a tárhelye, van töltő és tok a dobozban, és az árazás miatt árérték arányban a Xiaomi egy kicsit többet nyújt. Az ár miatt egy picit szerintem a Xiaomi oldalára billen a mérleg nyelve, nyitóáron 399.990 forint a 12/512-es modell, március 17-ig vagy a készlet erejéig egy ajándék Xiaomi fotónyomtatóval adják, illetve kijelzőcsere garanciával, szemben az ugyanennyibe kerülő 8/256-os S24-el, és ott még ugye tok és töltő is külön megvásárolandó. Ezzel az árral részemről ajánlott bárkinek, aki kompakt csúcstelefont keres. Idén is egy erőmű, remek kamerákkal, és remélhetőleg ez a párásodás sztori is tényleg csak két pekhes eset, és nem lesz ilyen kamera vagy páragét. Te mit gondolsz az új Xiaomi 14 szériáról? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnének még hasonló tech tartalmak. Köszönöm szépen még egyszer, legyen szép a napod, viszlát a következő videóban!